Felteszek egy lemezt, főzök egy kávét. Kinyitom az erkély ajtót. Eső illat tölti meg a lakást lassan. Belekúszik a lépcsőkorlátba a hideg. Kedves kis világ, hogy vesződnek érted, mi vár mi ránk, ha keresnek új helyet, régi helyet. Beledúdolom magam a dallamba, az a baj. A csíkosra szedett tapétának dőlve dülöngélek. Jó napot, megszólíthatom? Sálas, kedvelni való még éppen fiatalember lép az erkélyre. Nem látom értelmét, hogy tiltakozzam. Nem tudja, mikor kezdődik? 3 perc múlva, de sietnek. Nagy hírverés csaptak. Teljes joggal. Ha megengedi, vázolnám az eseményt, a többiek már bent vannak. Úgy döntöttünk, ha többször nincs is időnk, legalább minden megjósolt világ vége napján összeülünk, ha úgy esne, hogy mégis történik valami. De igazából csak belga, sör meg szerepjáték. Hallja, a szomszéd szobából hallhatóan átszűrődő, bazd meg, az a baj, van velük egy mágus, az a baj. Nem lehet támadni, az a baj. Ha egyből megöllek, az a baj, ha nem öllek meg, nem lesz lábad, az a baj. Hol van az orvos, az a baj. Miért van kint az erkélyen, az a baj. Kötszert is én adjak, az a baj. Vágom, hogy az erkély purva jó, de gyertek be, mert már áll a játék, az a baj. Harsan a kiáltás a nagyszobából. Ó, menjünk. Mosolyog a sál alatt a kedves. Szimpatikusak a barátai. Suttogja. Kis hangerű, nagy húny. A szobába lép be füstköhögés, kártyák, pesgős vodka. A sálas fiú. A sálas fiú sóhajt. Én is nagyon szimpatikusnak tartom a barátaimat. Suttogom vissza neki mosolyogva. 10 másodperc múlva világ vége. Halljuk a kiáltást. Mindenki elhalkul. Az egybefolyó lélegzetek felkavarják a szobában álló dohányfüstöt. És vége. Semmi. Mindenki körbenéz, a sarokban ülő szőke lány felpattan. Hát, oly bár tűnik, hogy lesz következő alkalom, és fogjuk még látni egymást, az utolsó előtti buszunk pedig 6 perc múlva indul, szapora léptekkel vágjuk is neki, péntek van, vagyis jéger akció, húzzuk meg a készülődést, négy keresgélés, cipődobálás, menjél már, bazd meg, mert lekéstük a buszt, meg bent hagytam az esernyőmet, van papírod ebben a kibaszott kerületben, miért nincs dohányból, lekéstük a buszt, de az utolsó villamot még elérjük, néhány ígéret, hogy rendrakás után utánuk megyek biciklivel és ajtócsapódás. Szép lesz egyszer tényleg így meghalni. Leveszem a lemezt. Minden padlónyi korgással magához szoktat a lakásban álló füstre telepedett tartalmas csend. Főzök egy kávét. Becsukom az erkély ajtót. Eső illat hunyorog az ablaküvegen. Bekúszik a lépcsőkorlátból a bőröm alá a hideg. Az asztalon füst, kockák, kártyák, pesgős vodka. Csak egy nap pár évben, míg az életem révben nem ér. Egy tüdőnyi visszhangzó határtalan tér.